Sziasztok! Talán már régebben is hangoztattam azt a véleményem, miszerint pontosan ugyanannyiba kerül valamit jól megcsinálni, mint rosszul. Sokszor ugyanis az, hogy végül milyen műszaki tartalommal épül meg valami, csupán csak megfelelő szakmai felkészültség és alázat kérdése. A mai videóban bemutatásra kerülő erősítő nem az első TPA 3255-ös IC köré épített D-osztályú erősítő a csatornámon, de azt határozottan kijelenthetem, hogy ez az egyik legjobban megépített darab azok között, amelyek eddig nálam jártak. Úgy gondolom, hogy ezen a műfajon belül ezért az árért ezt nem igazán lehetne ennél jobban megcsinálni. A vicces ráadásul az, hogy amennyire nem szerencsés a cég névválasztása a magyar nyelvterületen, annyira erősen cáfol rá ez a kis doboz erre a névre. A főcím után a Fosi Audio V3 integrált erősítője következik. Mielőtt folytatnánk a mai témát, engedjétek meg, hogy felhívjam a figyelmeteket arra, hogy ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni a csatornámon, akkor ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, illetve iratkozzatok is fel, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A videóhoz kapcsolódó linkeket és információkat mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just this. A Fosi Audio V3 készülékháza a mai trendeknek megfelelően egyszerű és letisztult. Az előlap közepét egy nagy, tömör alumíniumból készült hangerőszabályzó gomb foglalja el, amely egyúttal az erősítő bekapcsoló gombjaként is funkcionál. A potméter nagyon finoman mozog, és közben kellő ellenállással fordul el, amitől az egész nagyon jó minőségűnek érződik. A gyári fekete potméter sapkát opcionálisan narancs színűre is lecserélhetjük, ami szerintem nagyon jól feldobja a fekete egyhangúságot. A potmétertől balra találunk egy állapotjelző ledet, amely sajnos kék színű. Itt ragadnám meg az alkalmat, hogy jelezzem a Fosi mérnökeinek, hogy a narancs az új kék. Ráadásul egy narancsszínű LED az ugyancsak narancsszínű hangerő szabályzóra még szépen rímelt is volna. A hátlapon egy pár RCA vonalbemenetet és egy 3,5 mm-es jack vonalkimenetet is találhatunk, amely segítségével akár egy mély nyomót is beköthetünk a rendszerbe. Ezt követi két pár multifunkciós hangszóróterminál, végül pedig egy szabvány DC tápcsatlakozó. A doboz tetejét és alját megvizsgálva rögtön látszik is, hogy volt mérnöki akarat arra, hogy a pici dobozban keletkező hőtől a lehető leghatékonyabban megszabaduljanak. Ezen a ponton vissza is utalnék a bevezetőre. Ez nem igazán csak pénzkérdése, csak fúrni kell néhány lyukat vaze. Ennek megfelelően tehát a készülékház tetejét és alját is perforálták, így biztosítva némi szellőzést a vasnak. Ez pedig jó hír annak, aki hosszú időre szeretne tervezni a V3-assal. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Is this really happening? Most pedig nézzük meg, hogy mitől ketyeg a cucc. Kezdjük a potméterrel. Én nem tudom, hogy a Fosi mérnökei vajon megnézték-e a korábbi videóimat, amelyekben folyamatosan azon hisztizek, hogy mi a búbánatért kell lineáris potival szerelni egy hifi erősítőt. Minden esetre ez a poti logaritmikus karakterisztikájú, tehát normálisan lehet szabályozni vele a hangerőt. A két csatorna együttfutása nagyon alacsony hangerőn itt sem tökéletes, de már viszonylag halkan hallgatva az erősítőt is minden a helyére rázódik.
Továbbra sem egy Alps Blue Velvet, de nincs is a végletekig elspórolva. Mivel a bekapcsoló gomb is ebbe a potiba van integrálva, ezért még azt is jól átgondolták, hogy ne ezen a kapcsolón rohangáljanak az amperek, ami ugye akár 5 amper is lehet, hanem a bekapcsoló gombbal inkább egy relét vezérelnek, amely az adatlapja szerint képes akár 16 ampert is kapcsolni, méghozzá 1 millió alkalommal, szóval itt is tetten érhető az a törekvés, hogy egy tartós és megbízható terméket hozzanak létre. A meghajtó fokozatban található 2 műveleti erősítőt természetesen a Fossi is foglalatokba helyezte, így azok könnyen cserélhetők, ami mindig egy pluszpont azoknál a usereknél, akik ilyen módon szeretnék finom hangolni az erősítőjük hangját. A kritikusabb passzív alkatrészekből is elég jó minőségűeket találhatunk a panelra forrasztva, gondolok itt a Nippon Chemicon, Elna és Vima kondenzátorokra, valamint a Sumida tekercsekre. Ami nekem a legjobban tetszett az áramköri dizájnban, az a végfok IC elhelyezkedése az optimális hőmérsékletmenedzsment érdekében. A Fossi Audio nem azt a megoldást választotta, hogy egy hermetikusan lezárt dobozba szerelik ezt az alkatrészt, majd rádobnak egy jelképes méretű hűtőbordát, hanem ehelyett inkább átszellőztetik az erősítőt, az IC-n keletkező hőt pedig közvetlenül rávezetik a készülékházra. Ennek érdekében a TPA végfok IC-t a nyáklap aljára forrasztották, az azon keletkező hőt pedig egy alumínium tömb segítségével a ház alsó részére továbbítják. Annak ellenére, hogy nem applikáltak hővezető pasztát a doboz és az alutömb közé, ez a megoldás valószínűleg többszörösen hatékonyabb annál, mint amikor egy dedikált hűtőbordát használnak egy teljesen zárt dobozban, hiszen az nem képes hatékonyan a környezetébe leadni a keletkező hőt. Nekem nagyon szimpatikus, hogy valaki időt szánt erre, alaposan átgondolta, és úgy talált egy optimális megoldást, hogy az valószínűleg a rendelkezésre álló gyártási büdzsén sem ütött nagyot. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure. Mivel Amir az Audio Science Review oldalon már elvégzett néhány statikus mérést a V3-ason, ezért arra gondoltam, hogy érdemes ezekre is egy pillantást vetnünk. A jelzaj viszony már 5 wattos teljesítményleadás esetén is több mint 90 decibel, tehát gyakorlatilag CD minőség közeli értéket kapunk. Maximális kimenő teljesítménynél pedig 100 decibel feletti ez az érték, amire általában csak a jóval drágább erősítők képesek. Olyan erősítőkkel van egy szinten a V3-as jelzaj viszonya, mint például a Denon PMA 50-es vagy a Marantz PM90-es. Ez utóbbi az inflációt is figyelembe véve mégiscsak egy $1500 erősítő volt 1991-ben. Ebből is látszik, hogy azért elég nagy fejlődés történt az elmúlt 30 évben. Viszont ezeknek a modern D-osztályú erősítőknek az Achilleszínára is fényt derítenek Amir mérési eredményei. A probléma alapvetően az, hogy a frekvencia válaszukat meglehetősen befolyásolja az aktuális terhelőimpedancia. A kapcsolódó grafikonról kiolvashatjuk, hogy 8 ohm terhelésnél 20 kHz környékén kb. 1 decibeles kiemelést kapunk, míg 4 ohmmal terhelve az erősítőt körülbelül fél decibeles csillapítást. Szóval ezt érdemes észben tartani, amikor hangsugárzót választunk ehhez az erősítőhöz, és tudnunk kell, hogy hova szeretnénk végül elérni. Ez az erősítő 4 ohm impedanciájú terhelésnél a 32 voltos gyári táppal 85 wattot, a 48 voltos táppal pedig 160 wattot képes kipréselni magából csatornánként 1%-os torzítás mellett, ami egyrészt bőven elég, másrészt hát elég messze van a 2x300 wattos gyári specifikációtól. Igen, az erősítő IC amúgy képes rá, de 10%-os torzítással, aminek egyébként semmi gyakorlati értelme nincsen. Annak már annál inkább lenne, hogy a gyári tápegységekkel mi az a teljesítmény, amit mondjuk úgy hifi minőségben ki lehet venni az erősítőből. Szóval a Fossi Audiót is arra ösztönözném, hogy az értelmetlen paraméterek helyett, amelyek maximum csak a férfi genitáliák összeméregetésére alkalmasak, ehelyett inkább listázzák az adatlapon, amire az erősítő értelmes határokon belül is képes, és nem pedig csak labor körülmények között hallgathatatlan hangminőségben. A Fossi V3-as hangját az Aihima A07-essel vetettem össze, hiszen mindkettőben egy TPA 3255-ös végfok IC található, és az áramköri megvalósításuk is igen hasonló. Szóval ez
szinte egy magától értetődő megközelítés volt. Fontos azonban megjegyeznem, hogy az én A07-esem korábban átesett némi átalakításon, tehát nem a gyári állapotában hasonlítottam össze a V3-assal. Ez természetesen akár azt is jelentheti, hogy rontottam az A07-es gyári hangminőségén, bár ezt azért elősen kétlem. Csak amolyan visszaemlékezésként az AIMA A07-esem jó minőségű elkókat kapott, JRC Musis műveleti erősítőket és egy logaritmikus Alp spotmétert. Az AIMA-ból sokkal nagyobb hangerőt lehet kitekerni, mint a Fosi Audio erősítőjéből, és a kapcsolódó mérések alapján is az látszódik, hogy az AIMA olyan 10 wattot ráver a V3-asra a 32 volt 5 amperes tápegységgel, de ugye cserében az AIMA-n nem lehet normális keretek között szabályozni a hangerőt. A Fosi V3-as is játszikönnyedséggel rángatta meg a Fine Audio F502-es tornyaimat, de az Acoustic Energy AL100-asaim sem jelentettek neki különösebb kihívást, szóval az a tény, hogy az AIMA sokkal jobban ki van hajtva, alapvetően lényegtelen körülmény. A két erősítő nem meglepő módon nagyon hasonlóan szólal meg. A V3 is kellő kontroll alatt tartja a mély hangokat, és meglepően sokat mutat meg a mély tartomány textúráiból is. A középtartomány megfelelően részletes, de a Fosi erősítője a középmagas tartományban talán egy lehelletnyivel több részletet mutatott meg. A magas tartományban határozottan egyformán teljesített mindkét erősítő, annak ellenére is, hogy ahogy már korábban említettem, ennek az erősítő dizájnnak ez tűnik a legtrükkösebb részének, de valószínűleg a kimeneti szűrő is hasonlóan lett méretezve mindkét vasban. A magas tartomány egyáltalán nem harsány, nem ropogós, mint sok más olcsó D-osztályú erősítő esetén. Persze az összes finom részletet nem képes a V3-as sem kibontani, de semmiképpen sem bántó vagy fárasztó, ahogy a V3-as a felső regisztereket tolmácsolja. A prezentáció összességében kellően dinamikus, transzparens és precíz, és nem nagyon nyúl bele a hangképbe. Ahol ellenben egyértelmű különbség van az AIMA A07-es és a Fosi Audio V3-asak között, az a térleképzés. A V3-as érezhetően szellősebb, és amíg az A07-es a színpadot a két hangdoboz közé rajzolja, addig a V3-as hangja kissé túlterjed azokon. A V3-as előadásában több a levegő, amíg az A07-es inkább egy tömbbe dobálja a zenészeket. A V3-as zajpadlója is hallhatóan alacsonyabb, ezért a zene háttere is némiképp sötétebb, de ez is csak egy igen nagy érzékenységű hangsugárzó esetén evidencia. Ezt az összehasonlítást egyébként a szokásos valós idejű átkapcsolós módszeremmel végeztem, természetesen gondos, műszeres hangerőegyeztetést követően. Összességében nekem a Fosi Audio erősítője jobban tetszik mind technikai értelemben, mind a hangját tekintve, de azt is el kell ismernem, hogy a hangminőségbeli differencia igen marginális, amit AB teszt nélkül igen nehéz lett volna detektálni. A Fosi Audio V3-as erősítője egy igazán kiforrott termék, amit egyébként nem könnyű kritizálni, bár technikai értelemben még mindig marad benne fejlesztési potenciál, mint például az úgynevezett post-filter feedback megoldás implementálása. Ez úgy növelhetné még tovább a hangminőséget, hogy visszacsatolást adna az erősítő IC számára a kimeneti jel hibáiról, amelyek az erősítő IC kimenetén található LC szűrő után jelentkeznek. Minden esetre ez a termék abszolút ajánlott kategória nálam, és ha felkeltette az érdeklődéseteket, akkor a leírásban található linkek segítségével és az ott található promóciós kóddal kedvezményesen meg is tudjátok vásárolni a Fosi Audio webshopjában, de találtok ott még egy AliExpress-es linket is, viszont a kupon csak a hivatalos webshopban használható fel. Ezek amúgy nem affiliate linkek, tehát nem kapok részesedést a vásárlások után, és ez rendben is van így. Ennyi mára, ha meg szeretnétek osztani a véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt megtehetitek a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm a figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away.